Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink! Nagyon nagy szeretettel köszöntöm mindnyájukat a ma Fény nemzetközi éve alkalmával rendezett estünkön. Köszönöm szépen, hogy ilyen szép számmal eljöttek. Az est nem lesz rövid, ezt előre megjósolhatom, de nagyon szép, izgalmas és mély. Egészen most 6 órától talán este 9:30-ig tervezzük. A mai estünkön engedjék meg, hogy először nagy tisztelettel köszöntsem körünkben dr. Réthei Miklós elnök urat, az UNESCO Magyar Nemzeti Bizottsága elnökét, miniszterurat, akinek segítségével, mármint az UNESCO Magyar Nemzeti Bizottsága segítségével a ma estét megrendezhettük, és külön köszönöm Gér Marian főtitkár asszonynak is a segítséget. Reméljük, hogy mindannyiuk úgy fogják érezni, hogy ez mindannyiunknak megérte. Szerettem volna köszönteni még dr. Krón Orvertet is, aki azt mondta, hogy el fog jönni ma este, de most még eddig nem láttam. Az UNESCO felhívva a figyelmet arra, hogy milyen fontos szerepet játszik a fény életünkben, 2015-öt a fény évének választotta. A fény évéhez kapcsolódó eseménysort az Európai Fizikai Társulat kezdeményezte, és megszervezve az ENSZ és az UNESCO támogatását, világeseményé emelte a kezdeményezést. Rendezvényünket az őszi napi egyenlőség, avagy napforduló időpontjára helyeztük. Az őszi napi egyenlőséggel hivatalosan is elkezdődik az ősz, mivel szeptember 21-én, 22-én a Föld bolygó átlépi azt a határt, amikor az éjszakák már hosszabbak, mint a nappalok. Ezt remélem, hogy nem fogja korrigálni a fizikus úr, aki utána fog beszélni. Ezen a napon pont ugyanilyen hosszú lesz a nappal, mint az éjszaka. Ettől fogva pedig kezdődik az ősz, és a sötét órák száma napról napra növekszik. A fény nemzetközi évét sok oldalon ünnepelték országszerte, mi a mai estükön a teológiai, művészeti, irodalmi és zenei megközelítést helyeztük előtérbe. Köszönöm, hogy az elkövetkező órákban fellépő tudósoknak, teológusoknak, művészeknek, hogy elvállalták a felkérésünket, és a mai est levezetésével Galambos Ádám teológust bíztuk meg, a téma kiváló szakértőjét. Köszönjük szépen, hogy ő is elvállalta azt a megbízatást. A fény a természet egyik legkülönösebb testet és lelket melengető jelensége. Lelki, spirituális, fizikai, megfogható és megfoghatatlan. Nem véletlen, hogy a költészet az irodalom egyik fontos, sokat érintett misztikus és szimbolikus témája. Oly gazdag ez a vonzalom, s a róla szóló irodalom, hogy a téma kifejtését mai estünkön nem is vállaltuk, inkább pár szép költeményben adózunk a különböző napszakokban áradó, sugárzó, pislogó fénypászmáknak, a napnak, a holdnak és az esti csillagok ragyogásának. A versek elmondására Hámori Gabriella színművészt kértük fel. A legnagyobb rejtély a fény, mert a fényt nem tudom átvilágítani. A sötétség egy olyan egyszerű dolog, meg kell találnom a technikát, a lámpát, amiben bevilágítom, így le van leplezve, mint hogy egy rejtvény meg van fejtve. Itt kezdődik valahol a csoda a napfényben, írta Mésző Miklós író. Kívánom, hogy a ma esti program során az elhangzó gondolatok, példák, hangok segítségével legyen mód mindenkinek megtalálni egy csoda kulcsát, a fény melegét, a fényen túli ragyogás megtapasztalását. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és engedjék meg, hogy szeretettel felkérjem dr. Réthei Miklós elnök urat, hogy tartsa meg köszöntő beszédet. Kedves főigazgató asszony, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagy öröm számomra, hogy ma este széles körben beszélhetünk a fényről. Köszönöm főigazgató asszonynak, hogy meghallgatta, mérlegelte és elfogadta a javaslatomat, hogy a fizikusok és csillagászok fényünnepei mellett egészítsük ki a képet, hívjuk és hallgassuk meg egy lehetséges másik oldal képviselőit is. Hallottunk már, hogy kik lesznek ők, milyen területről jönnek. Az elképzelés akkor támad bennem, amikor kezembe került a fény nemzetközi évének Párizsban, az UNESCO palotában január 19-én megrendezett megnyitó ünnepségének a programja. Az előadók között a Humanity and Culture szekcióban ott volt Gianfranco Ravasi kardinális, a Vatikán kulturális minisztere.
A Ravaszi kardinális ünnepi beszédében beszélt a fény általános szimbolikus értelmezéséről. Idézem, valamennyi civilizációban a fény, amellett, hogy fizikai jelenség, szimbolikus értelemmel is rendelkezik. A fénnyel kapcsolatos metaforák vég nélküli és a szivárvány minden színében játszó sorozatával találkozunk, és azok jelentős része a vallásokhoz kapcsolódik, kezdte az előadását. Példákat sorolt fel a Bibliában, az Ószövetségben, vagy az Újszövetségben is, az egyiptomi kultúrában, az indiai teológiában, a Koránban, ahol a 14. fejezet címe a fény, és arra a következtetése jutott, hogy a fény felé fordulás a teológiákban közös emberi tapasztalat. Emellett egy keresztény hagyományt, említett egy keresztény hagyományt, amelyben a teológiai naprendszert alkotva Krisztus a nap, az egyház a hold, amely visszaveri a napfényét, és a keresztények a csillagok, akiknek ugyan nincs önálló fényük, hanem a fenséges égi fény világítja meg őket. Szeretnék még egy rövid ideig Ravaszi gondolatainál maradni, még ha azok ez alkalommal nincsenek is egészen szoros kapcsolatban a fénnyel, hanem sokkal inkább jelen gondjainkkal. Ez év márciusában a chicagói Loyola Egyetem díszdoktorrá avatta Ravaszi kardinálist. A Lectio Magistralisban a Katolikus Egyetem által képviselt világnézet kritikus pontjaira is kitért a díjazott. Ezek szerint a társadalom alapjait egyensúlyi állapotok biztosítják. Egyensúly az emberi identitás és méltóság, valamint a közjó a közösség ügyei között. Egyensúly a szabadság által nyújtott kreativitás és jogok, valamint a szolidaritás, a mások iránt érzett respektus, az együttélés kötelezettségei között. Egyensúly a gazdasági folyamatok által nyújtott jólét, valamint a morális, lelki és kulturális értékek megőrzése érdekében tett lépések között. Egyensúly az etnikai kulturális identitás sokszínűségének és gazdagságának a kifejezése, valamint az együttélés biztosítására, a csoportok közös értékeinek, alapvető közös szimbólumainak az elfogadása között. Talán úgy tudnék visszajutni a fényhez, hogy azt kívánom, hogy a különböző forrásokból jövő megvilágítás, amire majd itt a ma esteben részünk lesz, és megvilágosodás indítson bennünket arra, hogy az előbb felsorolt, de nem először hallott egyensúlyi helyzeteket napjaink az elmúlt hetek és hónapok eseményeinek ismeretében újra tudjuk majd értelmezni. És biztos vagyok abban, hogy ez a mai együttlét jó gondolatokat fog nyújtani. Köszönöm szépen önnek. Ezúttal is köszönjük Elcsorba Csillának, a Petőfi Irodalmi Múzeum főigazgatójának és Réthelyi Miklósnak, a Magyar UNESCO Bizottság elnökének a köszöntő sorokat, gondolatokat. Nagyon sok szeretettel köszöntjük Önöket a Fény felé című rendezvényen. Ezúton felkérem Herényi Levente fizikus urat, a Semmelweis Egyetem biofizikai intézetének munkatársát, hogy tartsa meg előadását. Előadásának címe pedig nem egyéb, mint hogy tudjuk-e, mi a fény.